Sziasztok! Ebben a videóban a tökéletes hamburger zsemle receptet keresem, úgyhogy ha érdekel, akkor tartsatok velem! Mint sokan mások, mi is nagyon szeretjük a hamburgert rendelni, vagy akár ugye étteremben enni, viszont szeretjük itthon is elkészíteni. Az a nagy problémám van, hogy nekem amit Lidlben, Aldiban vagy bármelyik másik boltban lehet venni készzsemlét, egyszerűen nem szeretem. Szétesik, nem marad egyben, nem jó az állaga, és ezért határoztam el magam, hogy ráveszem magam, hogy elkészítsek én is hamburger zsemlét, viszont hát az internet tele van receptekkel. Kiválasztottam 4-et, amit végig fogok próbálni, hogy lássam azt, hogy melyik a legjobb hamburger zsemle recept. Ami mindegyikben ugyanaz, azok a hozzávalók, 7 darab hozzávalóból áll. Tej, cukor, liszt, só, élesztő, tojás és vaj. Amiben különböznek, azok az arányok. Úgyhogy kíváncsian várom, hogy ez hogy fog kisülni. Kezdjük is el az első recepttel, ami valószínűleg a legkisebb mennyiség lesz, és ezt most csak azért mondom, mert ahogy a lisztből a legkevesebb mennyiségre van szükség, úgyhogy lássunk is neki. Mindegyik receptet, amit kipróbálok, a leírásban megtalálhatjátok majd. Kezdjük az első recepttel. Ehhez 250 g sima búzalisztet ír. Azt írja, hogy csináljunk egy ilyen kis mélyedést. Langyos 125 ml tejbe belerakjuk az 5 g élesztőt. Egy picit keverek már itt rajta, hogy azt már ne az edényben kelljen. És ebbe a mélyedésbe beleöntöm. És utána azt írja, hogy így fedjen be. 10 percet mondott, hogy hagyjuk így állni, hogy elkezdjen szétrepedezni a liszt. Úgyhogy most ezt a jelenséget várom meg, és utána mehet bele a többi hozzávaló. Ami 30 g olvasztott vaj, 30 g cukor, egy tojás és egy kevés só. És ezt csak egy kicsit így összekeverjük. Na, tök szuper, amint látjátok, ilyen kis buborékok keletkeztek, illetve megemelkedett. Bele is rakom a tojáskeveréket, és csinálhatja is a robotgép a kis munkáját. Na, tök szuper! Nekem ez kb. Most egy fél óráig tartott, ugye, hogyha a videót nézitek ti is, amit én használtam alapként, ott is ugye meg kell várni azt, hogy elváljon a tészta ugye a faltól, és egy ilyen kis gombócot kapjunk. Ez nekem kb. Fél óra volt most, úgyhogy én ezt most úgy abba is hagyom, mert nem akarom túl dolgozni se, úgyhogy mehet ki a deszkára, és keleszthetjük. Beolajozok egy edényt, ezáltal a kezemet is, hogy ugye ki tudjam szépen venni a tésztát, és ne ragadjon a kezemhez. Amikor egy ilyen kis adag tésztát kapunk, picit megdolgozzuk, de nem túlságosan, csak hogy ilyen kicsit kerekebb formát kapjon. Valószínűleg nem a tökéletes kézmozdulatokat csinálom, de a lényeg, hogy egy picit legyen megmozgatva, és akkor egy ilyen kis kerek tésztát kapjunk. Ezt belerakom ide. Most még ekkora. Azt írja a recept, hogy addig kell várni, amíg legalább 2-szeresére meg nem dagad, úgyhogy most lefóliázzuk, és megy pihenni. Na hát el is telt 2 óra, csodálatosan megkelt a 2-szeresére, úgyhogy ki is veszem az edényből. A következő lépésként
ugye ezt kivesszük, és megpróbáljuk arányos kis gombócokra formázni. Én azt gondolom, hogy a videó alapján szerintem egy ilyen 6 darab fog kijönni belőle. És a videóban az volt, hogy kicsit így kinyújtotta hosszra, és akkor azt szerint kezdte el igazából feldarabolni. Úgyhogy most ezt fogom csinálni én is. Kb. Így egyforma vastag. Így néz ki. És akkor ugyanúgy ezzel a kis spatulámmal, hát hol van a fele, legyen itt, elvágjuk. És hogy biztosra megyünk, hoztam egy mérleget is. Most ugye ezt egyszer elfeleztem, és akkor ezt még 3-ba. Ez egy így 80 g, ez csak 60, ez 70, akkor a 80-asból egy keveset levágunk, hogy minden 70 legyen. Szuper! Tökéletes! Mind a 3 kis gombóc 70 g. Másik felével is, ez most csak 50 lett. Szuper! És akkor azt a technikát használom, amit ott a videóban is, hogy így ilyen kis gömböt kéne megpróbálni formázni. Valahogy így mindig így alá húzta. És akkor lesz egy ilyen kis gombóc, ezt rárakjuk egy tepsire. És akkor most ezt végig csináljuk. Majd a 4. hamburger zsemle készítésre már biztos ezt profin csinálom, de most ezt én hát érzésből próbálom ezt a mozdulatot, amit ő csinált a videóban, hogy legyen egy ilyen kis kerek buci. Na hát így tényleg 6 darab buci sikerült, tehát ezeknek is most még egy órát kelniük kell, letakarom konyharuhával és berakom a sütőbe. A sütő nincsen előmelegítve, csak hogy egy kicsit melegebb helyen legyenek, és akkor 1 óra múlva kezdhetjük a sütést is. Egy órát voltak a sütőben, nem bekapcsolt sütőben, és azt kell, hogy mondjam, hogy igen, úgy nem keltek olyan nagyra, mint amire számítottam, de hát ugye sütés közben is fog még kelni. Ettől függetlenül szerintem nagyon kis szépek lettek, egységesek. Szerintem ez most így első körben a legfontosabb, hogy ugye mindegyik egyformán süljön át. Következő lépésként megkenjük tojással, amiben van tej is, illetve megszórjuk szezámmaggal, és megy a sütőbe 180 fokon 15 percre, felső és alsó sütés módban. Jó alaposan megkenem, így szépen az oldalát is. És mehet rá a szezámmag. Irány a sütő. Gyerekek, ennek olyan jó illata van, hogy mindjárt elbőgöm magam. Nagyon kis cukik lettek, hát tényleg, majd mindjárt megfogom, őket már alig bírom ki, hogy hozzáérjek, de hát nagyon meleg még. Addig is első észrevételnek azt tudnám mondani, hogy kisebbek maradtak, mint amúgy egy normál hamburger zsemle méret, szerintem, amit mi úgy megszoktunk. Ettől függetlenül amúgy nagyon kis pompásak, tehát tényleg soha nem csináltam még, szóval bízom benne, hogy nem csak külsőleg jók, hanem belül is megsült és nem maradt nyers. A legegyszerűbb módja, hogy megkóstoljuk, hogy milyen is lett, hogy csinálni fogunk hamburger pogácsát, egy kis sajttal, egy kis lilahagymával, csak egyszerűen, de finoman. Nem szeretném túlpakolni, hisz ugye szeretném a zsemle ízét is érezni, illetve a húsnak az ízét, úgyhogy amint ezek kihűltek, neki is látunk. Na, a húsik el is készültek, ezeket most félbevágom, és vajon egy kicsit megpirítom, és utána össze is állíthatjuk a hamburgert. Meg is pirítottam egy kicsit a zsemle belsejét,
Mint mondtam a videó elején, ez egy egyszerű kis hamburger lesz benne majonézes gochujang az alján, lesz benne ecetes lilahagyma, és a hamburger húsi, amin cheddar sajt van, úgyhogy állítsuk össze. Jó, itt tökéletes a méret. Hát ennél jobban el se találhattam volna. Amúgy tényleg nem tudom, hogy mit mondjak, mert nagyon örülök. Szóval, lehet, hogy ezt kéne benne hagyni, mert ez ilyen természetes boldogság. Ez lett a kis hamburgerem. Hát a húspogácsa méret tökéletes lett. Nagyon kis cuki burger, amiből még én is valószínűleg lehet, hogy 2 fogok enni, de hát lássuk, hogy ez most így tényleg finom lett-e minden elemmel együtt, úgyhogy kóstoljuk meg. Jó étvágyat! Ez tökéletes. Szerintem ezzel a videónak itt vége is lehet. De nem lesz itt még vége ennek a videónak, mert azért még megpróbálok egy másik receptet is, biztos, ami biztos, de elsőre, hogy ezt így megcsináltam, nagyon büszke vagyok magamra. Ajánlani tudom csak ezt a receptet, hogy próbáljátok ki, de mindjárt jövök a másik recepttel is, nézzük meg, hogy az hogyan sikerül. Jó étvágyat! Sziasztok! Itt is vagyok a másik hamburger zsemle recepttel. A mai napon egy magyar youtuber lánynak a zsemle receptjét próbálom ki, Bebe Piskótának hívják, én nagyon szeretem, mindegyik videóját megnézem, és neki volt azt hiszem talán tavaly egy hamburger zsemle receptje, és az övé különbözik a legtöbbtől, amit megnéztem, mert ő az egyetlen, aki vizet is ad a hamburger zsemléhez. Kíváncsi vagyok, hogy ez állagban mennyire lesz más, mint amit az előbb csináltam, és az ugye nagyon jól sikerült, úgyhogy álljunk is neki. Kezdjük szokás szerint a liszttel, és amiben még más, nem csak attól, hogy vizet is fogunk hozzáadni, plusz elemként, az az, hogy majdnem dupla annyi lisztet kell használni, szóval bízom benne, hogy nagyobb mennyiség lesz most belőle, mert barátoknak is fog készülni a mai napon ez a zsemle, úgyhogy már mondtam nekik előre, hogy ha nem lesz jó, akkor sült krumplival fogjuk enni a sült csirkét, amit hozzá készítek. Majd a receptnek a részletes leírását a leírásban megtaláljátok, de a lényeg, hogy ehhez 470 g lisztre van szükség, és először inkább bekapcsolom a mérleget. Igen, ez az üveget által ki is fogyott, ez még csak 290 g. Jaj, túlmentünk. Nem baj, most még meg lehet menteni. Ez megy is már a keverőtálba, és amit ehhez egyelőre rakok, az egy teáskanású. Picit elkeverem. Ezt most félre rakom, és jönnek a nedves hozzávalók. Ami egyszer 120 ml tej, ha látom a kiírást. Hát ez tökéletesen pont annyi. Így legalább mindent elhasználok. 2 evőkanál cukor. Egy ilyen csomag élesztő. Azt szeretem amúgy, hát ebből is látszik, hogy ez ugye magyar recept, hogy már ugye ez szerint írja a receptet, hogy nem az van, hogy még itt ki kell számoljam azt, hogy mennyi 7 g élesztő, mint valamelyik receptnél, amit láttam. Úgyhogy ezt mindig bele lehet szórni. Tojás. Ritka alkalmak egyike, hogy nincsen benne héja. 120 ml langyos víz. És ezt most jól alaposan összekeverjük. És akkor jön vissza a liszt, meg a só. És ez mehet is bele. És ettől a folyamattól kezdve a robotgép veszi át a munkát.
jól össze is dolgozta a robotgép. Mielőtt ugye keleszteni rakjuk, előtte egy kicsit átdolgozzuk. Már kiliszteztem itt a deszkát. Kezemet is belisztezem egy kicsit, és akkor csak, hogy kicsit meg legyen dolgozva, mint ahogyan a Bebe is csinálta. Nagyon finom kis puha állaga van. Ebbe is már ugye kicsit liszteztem, hogy ne ragadjon oda, és akkor hát egy órát minimum hagyjuk pihenni. Úgyhogy amíg ő pihen, addig én is pihenek. Eltelt egy óra, nézzük meg, hogy mekkorára kelt. Oké, nem kelt olyan drasztikusan nagyra, de nagyon jó élesztő illata van. Hát most szerintem dolgozni fogunk ezzel. Az látszik, hogy megkelt egy kicsit, de nem olyan nagyon, mint amit a Bebe is mutatott a videójában. Na és akkor ismételten jön a matek, hogy ezt ugye 8 egyenlő méretre kellene vágni, de itt van a kis mérőeszközöm, hogy segítsen ebben. Hol a fele? Legyen itt. Még egyszer elfelezzük. Ez ilyen 193. Hogyha még emlékeztek, a legelső hamburger zsemle az ilyen 70 grammos volt, ez most ilyen 90 körül lesz szerintem, ez még mindig sok. Jó, ezek most hát 100 grammosak ezek a kis bucik itt. Szerintem annyi biztos, hogy lesz. Igen. Na, tehát ez a 3, ez már 100 grammos. Szuper, ez is. 4 már megvan. Lássuk, hogy ebből mi lesz. Itt most maradtak ilyen kis cafatok. Ez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hát nekem lett egy ilyen kis mini 9. Szerintem őt is azért megsütjük valahol, mert kb. 20 grammal kevesebb. Tehát most mindegyik kis gombóc 100 grammos. Ugye 30 grammal több, mint az előző, úgyhogy ezek biztos, hogy normálisabb hamburger zsemle méretűek lesznek. A következő, amit csinálok, az az, hogy mindegyiket, mint ahogy az előzőnél is, megpróbálom ilyen kis gömb alakúra formázni. Biztos, hogy egyszer már kézre fog állni ez a mozdulat. Ó! Jaj! Tökéletes! Hát nem cuki! Na, hát a végére tiszta profi leszek. Picit lenyomom, hogy ugye ne legyen annyira pupos, úgyis fog kelni. A sütő felmelegedett, a bucik keltek még, úgyhogy kenjük meg tojással és szórjuk meg szezámmaggal. Akkor mehet rá a szezámmag, ne sajnáljuk. Meleg. Gyorsan berakom a másikat. Itt vagyok. Beraktam gyorsan másik adagot. Ami rögtön szembe tűnik nekem, most 20 percig volt a sütőben. Ugye azt írta, vagy azt mondta a Bebe, hogy egy ilyen 15-20 percig kell bent legyen. Hát én most kimaxoltam a 20 percet, hogy megbarnuljon, de nem akart annyira megbarnulni, mint a másik. Ettől függetlenül azt gondolom, hogy átsült, mert tényleg rögtön gyönyörűen amúgy el is mozdul a sütőlapról. Na de most megvárjuk ugye, hogy kihűljön, és akkor kiderül, hogy tényleg jó is lett-e. Aha, egy kicsit amúgy nehéznek érzem, tehát nem azt mondom, hogy nem sült át, de olyan tömörebb a tapintása. Na mindegy, meglátjuk, hűljön ki, és akkor kipróbáljuk. Na! Ezek is készen lettek. Amint látjátok, talán egy picivel barnábbak lettek, ezeket is most ugyanúgy 20 percig hagytam bent a sütőben, és
talán egy picit nagyobbak. Ugye, mivel ezek még plusz 20 percig keltek, feltételezem, ez segített hozzá ehhez. Minden alapanyag ugye más egy kicsit, más az ember sütője, ezért van ez a videó, hogy kísérletezzünk. Szóval ezeket is most ide kirakom hűlni. Hát nem is sokkal nagyobb. Igazából most nézem, ugyanakkorák lettek. De talán egy picit barnábbak. Ami ennél is észrevehető, hogy sajnos az egyik ez egy kicsit deformált lett, és most megnézem az alját, és igen, sajnos mindegyiknek az alja egy kicsit ilyen. Tehát itt ez annak a jele, hogy nem kelt meg jól a tészta. Mindegy, ettől függetlenül most felvágunk egyet, és megnézzük, hogy milyen a belseje. Szerintem, hát nem tudom, nem vagyok benne 100%-ig biztos, hogy megkelt rendesen itt a közepe. Megenni szerintem meg lehet, nem tökéletes, inkább ezen van a hangsúly szerintem. És itt most nem azt akarom mondani, hogy a bebének a receptje nem jó, én valamit esetleg lehet, hogy kihagytam, mint lépés, úgyhogy ezt majd utólag mindenképpen megnézem, hogy mi az, amit elronthattam, ami miatt sajnos ilyenek lettek a kis bucik, de hát erről szól ez a videó, hogy ugye kísérletezzek különböző receptekkel, és az én nekem megfelelőt ugye kiválasszam, ami bevált. Ez most nem lett tökéletes, ettől függetlenül adunk neki egy esélyt, hogy majd megkóstoljuk, hogy milyen, hogyha már teljesen kihűlt, és a szósszal is, meg a csirkével is, hogy az milyen kombináció, úgyhogy álljunk neki és süssük ki a csirkét. Lehet, hogy a zsemle nem lett a legtökéletesebb, de ettől függetlenül ugye adunk neki egy esélyt, és megkóstoljuk. Miután felvágtam, láttam, hogy azért nem volt nyers belül. Ott látszódott az, hogy egy kicsit ilyen töményebb a belseje, de azért meg van sülve. Kóstoljuk meg, hogy milyen lett. Csak hogy teli szájjal ne beszéljek. Nagyon finom. Érezni, hogy ugye nem az a könnyedebb zsemle tészta, de ettől még meg lehet enni. Igen, kellett volna, hogy egy kicsit tovább kelesszem, viszont nagyon jó lett a csirkehúsi, amit csináltam hozzá, illetve ez a coleslaw saláta is, vagy hát utánzat, amit itt készítettünk. Ez nagyon jó kis frissességet ad ennek a hamburger bucinak. Na de hát ugye pont ezért vannak ezek a videók, vagy hát ezért kísérletezem ezekkel, úgyhogy mindenképpen még egy zsemlebucinak adok egy esélyt, úgyhogy folytassuk annak a tesztelésével. Sziasztok! El is érkeztünk az utolsó zsemle recept kipróbálásához. Ez a zsemle recept két dologban is különbözik a többitől, hozzávalók mind ugyanazok. Viszont az elkészítési folyamat egy kicsit más. Itt csak 20 percet kell keleszteni majd a tésztát, illetve egy fakanál segítségével kell meggyúrnom a tésztát, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez hogyan fog alakulni. És ugye ami miatt választottam ezt a receptet, hogy elvileg azt írja, hogy 45 perc alatt tökéletes hamburger zsemlét kapok. Hát lássuk, hogy ez tényleg így lesz. Először a lisztbe belerakok egy ilyen kis teáskanál sót, ezt megkeverem és félre rakom, és akkor összeállítom a nedves hozzávalókat. Ami ugyebár a langyos tej, illetve egy evőkanál vaj, ugye, egy tojás, egyre jobb vagyok már, hogy héjamentesen rakjam ide a tojást, és akkor ugye az élesztő, először, ezt el kell vágnom, tehát ez mind megy bele, ez ugye 7 g, és hát először inkább kanálra rakom, gondolom ettől 8 g lett, 2 evőkanál cukor. Úgy, és aztán most benne raktam mindent, gyorsan csekkolom, ugye igen, a lisztet felhasználtam már, vaj, tojás, só, cukor, élesztő, oké, jó. És akkor ezt most összekeverem,
És egy picit, egy pár percig hagyom, hogy egy 2-3 percig, hogy ugye lássam azt, hogy az élesztő elkezdett dolgozni. Úgyhogy addig elpakolok. Szépen ki is alakultak a buborékok az élesztőtől, úgyhogy ez mehet bele. És hát akkor azt szerint, amit a videóban láttunk, elkezdem keverni. És azt mondja, hogy amíg ugye ilyen jó, tehát amíg kb. Kézzel ki nem tudom venni ugye a formából, vagy hát ebből az edényből. Érdekes metódus, még soha nem használtam. Ilyenkor mindig csak attól izgulok, vagy attól félek, mert amiatt izgul az ember, nem attól. Most egyrészt, tehát ide már most hatalmas energiát kell kifejtsek, és hogy elég jól elkeverednek-e így a dolgok. De hát most ezt csináljuk, meglátjuk, hogy ez mennyire megy nekem. Az a jó, hogy ma csak 35 fok van kint, tehát teljesen jó időben csinálom ezt az edzést, illetve kapcsolom be majd a sütőt. De már nem akartam tovább húzni és kipróbálni egy harmadik receptet, úgyhogy ezt így magamnak köszönhettem. Hát ez nagyon nehéz. Amikor már így összeállt, akkor azt mondja, hogy egy ilyen 5-10 percig formázzam. Ellustultunk a mai világban a robotgépek által. Kezd egy kicsit kisimulni. Na igen, most ránéztem a videóra, és nem mutatja azt, hogy ő hogyan dolgozik a tésztával, csak azt a végfolyamatot mutatja, hogy hogyan veszi ki az edényből. Na de most már talán nekem is, aha, látjátok? Tök jó. Megszenvedtem, de talán kezdünk alakulni. Szuper! Ilyen szép kis tésztánk lett, én úgy gondolom. És akkor hozzuk megint a kis mérlegünket. Ő azt írja, hogy 6 vagy 8 bucit lehet belőle csinálni. Hát én most azt mondom, hogy csináljunk belőle 6-ot, hogy inkább akkor egy picit legyenek ezek is nagyobbak. Ezt is. Olyan el tudom engedni, hú, ez lehet, hogy nagy lesz. Mondjuk ezek lehet, hogy nagyobb bucik lesznek, ugye, mert azért ez 400 g liszt. De szerintem a 100-ban egyezzünk ki, jó? Nagyon kis cukik lettek. Na, el is készültek. Végül úgy döntöttem, hogy ráraktam ezt a picit is, inkább ne vesszen kárba, szerintem az is teljesen jól meg fog sülni, úgyhogy most letakarjuk konyharuhával, és egy 15-20 percig hagyjuk kelni. Hát el is telt 20 perc, addig hagytam, hogy keljenek. Ilyenkor soha nem tudom megállapítani, hogy mennyivel kelt többet. Az biztos, hogy ilyen szép kis sima lett a teteje, tehát hogy úgy jól néznek ki, de nem azt a képet adja, amit ugye a videóban is látok, hogy hát minthogyha kétszeresére megnőttek volna itt 20 perc alatt, de mindegy, most ehhez tartjuk magunkat, úgyhogy bekenem tojássárgájával, amiben ismételtem van egy kis tej. Na, mindenki kapott tojássárgáját, meg szezámmagot, úgyhogy mehet a sütőbe egy ilyen 15 percre. El is készültek, 15 percig hagytam bent a sütőben, tényleg pont addigra lett az, hogy ilyen szép barnák lettek kívülről. Amit így elsőre látok, az, hogy egy picit így megrepedtek oldalt, de szerintem ez még pont rendben van, hogy ugye szépen fel tudjam szelni majd. De a kérdés ugye majd az, hogy
át is sült-e belülről, vagy hogy mennyire lett ugye könnyű és nem milyen kell tészta illata van, ezt akkor tudom majd megmondani, hogyha kihűltek. Úgyhogy amíg ezek hűlnek, addig nekiállok a husinak, hogy megsüssem, és utána lehet kóstolni is. El is készült minden, a hamburger zsemléket is megpirítottam, a Big Mac szószt azt rakjuk ugye alulra. Picit talán higabb lett, mint aminek úgy akartam, hogy legyen, de ettől függetlenül szerintem jó lesz. Amúgy ismételten nagyon jól eltaláltam a husi méretet, ugye ennek már úgy örülök, és akkor rá a teteje. Nagyon kis pompás. El is készült. Nagyon kis pompás ez is. Azt kell, hogy mondjam, hogy talán kinézetre hasonló, mint az első, amit csináltam. Tényleg igazából az a különbség, hogy ott több mint 2 órát készülöttem vele, ugye a kelesztéssel együtt. Ez meg tényleg szerintem 45-50 perc alatt a sütéssel együtt elkészítettem, szóval ha választani kellene, hogyha gyorsan kell hamburgert csinálni, akkor szerintem ezt a receptet választanám, de nekem nagyon bejött a másiknak is a folyamata, tehát hogy az úgy szerintem úgy jobban sikerült amúgy. Na de most ez is ugye elkészült, belülről gyönyörűen néz ki, tehát átsült. Most már csak az van vissza, hogy megkóstoljuk. Remélem nem masszatolok túl sokat. Én nagyon boldog vagyok. Igazából mind a 3 rendben volt. Ugye az, amit a bebepiskótától csináltam, ott szerintem én rontottam el azt, hogy a tejet nem melegítettem meg, és szerintem hasonló eredményt tudtam volna elérni. Tehát igazából az első meg a harmadik recept között szinte nincs is különbség, úgyhogy bármelyiket tudom ajánlani, hogyha van időd, akkor állj neki egy kicsit tovább kereszteni, hogyha gyorsan kell egy órán belül hamburger, akkor ezt a receptet tudom ajánlani. Én nagyon élveztem ezt az egész folyamatot, és egy ugyanilyet szeretnék csinálni pizza tésztával is, mert olyan receptem sincsen. Na de nektek melyik tetszett a legjobban? Kipróbálnátok-e valamelyiket, vagy van-e otthon amúgy hamburger zsemle receptetek, mert írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok, hogy ti hogyan éltétek meg ezt az egész folyamatot. Én nagyon örülök a végeredménynek, és hogy el tudok raktározni egy jó hamburger zsemle receptet. Ha tetszett, mint mindig, megköszönöm, hogyha lájkolod a videót, és hogyha nem tetted még meg, akkor iratkozz fel a csatornára. Addig is találkozunk a következőben. Sziasztok!